Sziasztok, Sonic Mike vagyok, és rég volt Brawlhalla online. Jött egy új karakter, nem béta a játék, meg van minden rendesen csinálva, vagyis a rendszerzés, az XP, a sztorage, a legendekerét meg lehet nézni. Na, ugye már nekem most nagyon tetszik, nagyon jól lehet vele aprítani a kesztyűvel. Tulajdonképpen mindegy, ami szokásos online. Online. Egy, egy. Na mindjárt meglett Pó. A Pó. 3, 2, 1, brawl. Na, van, kékkel hagytam, nem kék akartam. Lesz! Jól van, csak már még jön egy fegyver. Boxkesztyű! Ez az! Ez tetszeni fog. Nem sikerült elkapnom. A bany! Na. Ó, mit csináltam? Jó, ez nekem nagyon unalmas. Az a hülye tenger. Ó. Jó, legyél már csaló. Hé. Engedj. Tedd már fel, amit mondok. Miért nem veszi fel? És... Nem veszi fel! No, ez nem az. Uncsi ez így! Mi bajod van már megint? És mi megvan mind a 3 élete? Vagy sokkal nagyobb szintű, mint én, és az, vagy... Jó, lehet, hogy jobban ki vannak fejlesztve az embereim, mint nekem. Na, mit szólsz a farkas harapáshoz? Csak egyszer egy nagy káót hagyadjak neked. Hogy tud ilyen pontosan dobni? Na végre. Ó! Hopp. Az besült. Nem inkább te sültél be? Mind a 3 életre. Jó, nem. Nem, ezt nem hagyom így. Megcsinálom azt, hogy nem egy lesz, 2. Tudom én mi hányan lesz. Jó. Még mindenki be akarom rakni, mert nagyon jó vágy. Téged viszont át akarok állítani. Legyen... Oda. Most már jól átnézem. DD szörnyű. Jaj, nem áll. 3, 2, 1, brawl. Jó kezdünk. És korapács. Na jó. Oké. Na gyere! Boxkesztyű! Indul! Hoppá! Várjál! Gyere! Ütöm a földet!
Mekkora? Ne, ugyanazzal küzdök. És, persze neki egyből boskesztyűre, nekem meg előbb egy béna kalapát. Az nagyon menő vagy. Nézd, ilyen résről húzza. Hogy ez volt a benne. A boskesztyű a legjobb, te nagyon okos. Szerencsét, vele! Kalapács ki kalapács? Utánzó verseny van. De van a trükköm. Ne! What the hell? Ja, amúgy nekem még megvan mind a 3 emberem. Jó, most nagyon könnyű lesz engem kiejteni. Na. Ez, hogy a légy engem szivat. Tudni, hogy ne hülye légy. Nem a játékban mondom, hanem... Na jó, van, ez még csak az első kiütésed. Add ki! Buktam egy jó nagyot! Baki! Van a közben. Player 1 wins. Nem tetszett a videó, ha tetszett, akkor kommenteljétek le, hogy maradjon így 2, vagy legyen ugyanúgy 1. Hát gyerek, nekem ő most lesz egy szintű. Na, szervusztok. Tudom, hogy ne aggódjatok, nem sokára ezt nem fogjának látni, hogy én